Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit. Külön tisztelettel köszöntöm a hajdubétes károsultakat, és köszönöm szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat. A mai nap szerintem a mi számunkra és önök számára egy igen fontos napnak ígérkezik. Én azt gondolom, hogy amit a múltkori találkozásunkkor megbeszéltük, azt a munkát a minisztériumnak sikerült elvégezni, sikerült azokat a károsultakat összegyűjtenünk, akik egyrészt a felszámol által igazolt listán szerepelnek. Ezekhez jöttek még olyan károsultak, akik a felhívásunkra jelentkeztek a minisztériumnál, és fáradjanak be, jöjjenek, legyen szívesek, látom itt részletbe. Ide is lehet, illetve ott is van hely. Tehát sikerült összegyűjtenünk mindenkit. A megjelent miniszteri rendelet alapján a kérelmek beérkeztek. A kérelmeket az MVH feldolgozta, és ennek az eredményét fogja ismertetni Cerván György államtitkár úr. És én a megjelent károsultakon kívül nagy szeretettel köszöntöm Wittner Mária képviselőasszonyt, akit a károsultak kértek fel, hogy képviselje őket a parlamentben. Én azt gondolom, hogy képviselőasszony az elmúlt időszakban jól helytállt és megfelelő módon tudta az önök érdekét képviselni. Államtitkár úr, parancsolj, ismertesd az elvégzett munkaeredményt. Tisztelt képviselőasszony, kedves Mária, tisztelt államtitkár úr, hölgyeim és uraim, én is nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm a károsultakat, a károsultak képviselőit, külön is a károsultak képviselőjének a vezetőjét, aki nagyon sok segítséget nyújtott abban, hogy idáig eljuthassunk, és természetesen a sajtó megjelent munkatársait, képviselőit, illetve a kollégáimat innen a minisztériumból, illetve az MVH-ból, akik szintén nagyon aktívan közreműködtek abban, hogy a mai napot megérjük, és itt lehessünk, és egy hosszú és dísztelen történet, hát ha még a végére nem is tudjuk a pontot föltenni, de talán egy olyan állomásához érkezünk, ami az eddigiekhez képest legalábbis egy örömteli esemény lesz. Azt meg külön köszönöm, hogy ebben a nagy melegben itt fölbuszoztak Debrecenből. Úgyhogy engedjék meg, hogy röviden ismertessem a jelenlegi helyzetet. Ugye valamikor április végén foglalkozott a kormány ezzel a témával, a Hajdúbét és a Novofarm ZRT károsultjának a kérdésével, és akkor azzal bízta meg a Vidékfejlesztési Minisztériumot, hogy üljünk le a károsultak képviselőivel. Ez, ha jól emlékszem, május 7-én itt ebben a helységben meg is történt, és tekintsük át, hogy hogyan is állunk, hogyan tudnánk segíteni, mi módon tudnánk segíteni. És május 9-én, tehát két nappal azután, hogy itt leültünk és átbeszéltük a dolgokat, átbeszéltük, hogy milyen problémák vannak, milyen szituációkat kell kezelnünk jogszabályi formában, oly módon, hogy egyébként az uniós jogszabályi feltételeknek is meg tudjunk felelni. Tehát két napra rá, május 9-én már gyakorlatilag ki is jött a kormányhatározat, illetve a jogszabály, ami alapján a kártérítéseket most közeljövőben tudjuk folyósítani, pedig május 30-án ez a bizonyos 44/2013-as VM rendelet volt az, ami alapján tudunk, illetve tudott az MVH dolgozni. Az is talán ismert a jelenlevők előtt, hogy 300 milliós keretet különített el a Vidékfejlesztési Minisztérium a saját forrásaiból a kártérítési igények kielégítésére. A következő a helyzet a jelen pillanatban, bár még ma reggel is kaptam friss információkat. Július 5-i, tehát pénteki állapot
volt az első olyan szituáció, amit megnéztünk. A beérkezett kérelmek 100%-át dolgozta föl első körben a mezőgazdasági és vidékfejlesztési hivatal. Ugye július 1-e volt a határidő a kérelmek beadására, és ezúton is szeretném megköszönni az MVH rugalmasságát. Sokat szoktuk szidni az MVH-t, de most rugalmasan álltak hozzá. Miután kormánytisztviselői nap volt a július 1-e, ezért a július 2-án beérkezett, illetve postára feladott kérelmek is befogadásra kerültek, illetve kerülnek. Ez viszont azt jelenti, hogy még a tegnapi nap folyamán is érkezett be postai úton kérelem, és elképzelhető, hogy még a mai napon, vagy esetleg, hogyha valamelyik levél nagyon elkóborolt, akkor esetleg a következő napokban még fog beérkezni. Tehát még nem beszélhetek 100%-os kiértékelésről, de nyilván közel vagyunk a végéhez, és közel vagyunk az igazsághoz. A július 8-áig, tehát a tegnapi napig beérkezett kérelmek száma 209 darab kérelem volt. Ez többé-kevésbé megegyezik azzal, amit előzetesen valamivel kevesebbet vártunk, olyan 150-160 kérelmet vártunk. Tehát 209 darab kérelem érkezett be az előző napig. A kifizethető állapotú, vagyis a jogos igényű kérelmek száma 134 darab. Tehát ezek személyen szempontból nem problémásak. Ennek összege 190,3 millió forint volt. Tudják, hogy itt ez a 7500 euró per 3 éves felső határ van, amit ugye forint árfolyamon kell számolni, és ennek van egy felső összege, illetve ez egy visszanemtérítendő támogatás, most direkt nem mondom az idegen nevét, ez egy visszanemtérítendő támogatás, 2,2 millió forint durván a maximuma ennek a támogatási jogcímnek. Hiánypótlásra került, illetve hiánypótlásra kijelölt kérelmek száma 48 darab. Nagy valószínűséggel ez a 48 darab hiánypótlásra bejelölt és visszaküldött kérelem elfogadásra fog kerülni, tehát nincs olyan egetrengető hiba, csak valamilyen dokument lemaradt. Ennek a mértéke, ennek az összege 60,6 millió forint. És elutasításra kijelölt kérelmek száma pedig 27 darab. Itt van valami probléma, majd erről fogok beszélni. Az elsődleges bírálat alapján az elfogadott jogos igények összege így 250,9 millió forint, tehát ebbe a 300 millió forintos keretbe bele fog férni. Ez azért fontos, mert ha nem fért volna bele, akkor visszaosztásra került volna sor, vagy pedig jogszabályt kellett volna módosítani, tehát időben ez mindenféleképpen csúszást eredményezett volna, de úgy gondolom, hogy jól belőttük ezt az összeget, tehát ez a 300 millió forintos keret elég lesz. Akkor a hiánypótlásokról, ezzel kapcsolatos leggyakoribb problémákról engedjék meg, hogy néhány dolgot mondjak. Olyan problémák voltak, hogy a kérelemhez a felvásárlást igazoló bizonylatot csatoltak, de a Hajdú Bét RT-vel vagy a Novafarm RT-vel kötött szerződés másolatát nem. Tehát ugye ez feltétele volt a jogszabálynak, illetve a támogatási kérelemnek. Nyilván ezeket a bizonylatokat lehet pótolni. Ugye 10 nap áll a hiánypótlásra, kérem az érintettek nem ulasszák el teljesíteni, a határidőn belül történjen meg a hiánypótlás. További visszatérő probléma volt ennél a néhány kérelemnél, hogy követelést igazoló dokumentumot nem csatolták, lemaradt. Szintén gyakori hiba volt, hogy az örökös vagy a jogutód a teljes támogatási összeget igényelte, de nem egyedülüként lett volna jogosult a támogatásra, hanem több örökösről volt szó, és egyedül igényelte. Ezeknek a rendezése is, tehát az örökösök közötti tisztázása a dolognak, ez is a hiánypótlás keretében kell, hogy megoldásra találjon. Nyilván itt ez hagyatéki végzésekkel ezeket lehet gyorsan kezelni. Tehát ezek voltak a hiánypótlások. Milyen típusú kérelmek kerültek elutasításra? Szerencsére ebből volt a kevesebb. A leggyakoribb okok.
A rendelkezésre álló dokumentumok azt igazolták, hogy a termelő nem a Hajdúbéttel vagy a Novofarm RT-vel, hanem egyéb felvásárlóval volt kapcsolatban. És miután az a jogszabály nyilván a Hajdúbétről meg a Novofarmról szól, nyilván itt más szállítóval kapcsolatos probléma kezelésére nem kerülhetett sor. Volt egy határidő is a jogszabályban, a 2003. június 1-e után kiállított dokumentumok voltak azok, amelyek figyelembe vehetők, ezt a dátumot szintén közösen állapítottuk meg a károsultakkal, hiszen ezután a dátum után kezdődött alapvetően a nem fizetés, tehát innentől nem történtek a fizetések, tehát volt olyan beadott kérelem, ahol ezen határidő előtti bizonylatokat nyújtottak be, ami így a jogszabályjal ütközik és nem elfogadható. Szintén ugye a maga a kártérítés az élő állat beszállítókra vonatkozott, akik közvetlen kapcsolatban voltak a szóban forgó cégekkel, de olyan kérelmek is érkeztek be, amelyek nem élő állat beszállításával, például tojás beszállításával voltak kapcsolatosak. Ezt szintén ebben a jogszabályban nem tudtuk figyelembe venni. És olyan is volt, hogy nem a jogosult nyújtotta be a támogatás iránti kérelmet, ebben az esetben szintén nem tudtuk figyelembe venni. Azt is hangsúlyoztuk ahhoz, hogy a mezőgazdasági és vidékfejlesztési hivatal ki tudja fizetni a támogatást, regisztrációs számmal kell rendelkezni. Néhány olyan kérelem is érkezett be, ahol nem volt regisztrációs szám, tehát egyelőre ezekkel sem tudtunk mit kezdeni. A hiánypótlásokat a feldolgozás megkezdése óta folyamatosan küldi ki a mezőgazdasági és vidékfejlesztési hivatal. Végleges elutasító döntés eddig még nem ment ki a hivatal részéről. A kifizetés ütemével kapcsolatosan el tudom mondani önöknek, hogy miután a forrás, ugye, ahogy említettem, rendelkezésre áll ez a bizonyos 300 millió forint, soron kívüli kifizetés indításával július 11-én, tehát ezen a héten csütörtökön 192 millió forint utalása megtörténik 131 kérelmező részére. Ez a határidő úgy gondolom sokkal közelebbi, mint amit néhány héttel ezelőtt itt önöknek bejelentettünk. A további jogos igények kifizetése a hiánypótlások beérkezésének és feldolgozásának ütemében folyamatos lesz. Tehát ahogy jönnek be a hiánypótlások, az MVH feldolgozza és azonnal történni fognak a további kifizetések is. Ez alapján elmondható, hogy a VM rendelet értelmében a döntéshozatal legkésőbbi időpontja még a esetlegesen később postai úton beérkező kérelmek esetében is augusztus 19-e. Én úgy gondolom, hogy amit ígértünk, azt teljesítettük, amit vállaltunk, azt teljesítettük, és én nagyon bízom benne, hogy a hiánypótlások azok határidőben befognak és rendben befognak érkezni, és ezt a segítséget, amit ígértünk a kártszenvedetteknek, így módon közösen, közös erővel, önökkel együtt tudjuk teljesíteni. Köszönöm szépen a figyelmet. Köszönjük szépen. Tehát akkor, ahogy államtitkár úr mondta, két nagyon fontos dátumot szeretnék az önök figyelmébe ajánlani. Az egyik e hét csütörtök, amikor 131 károsult részére fogja az MVH kifizetni azt az összeget, amire jogosult, és az utolsó határidő pedig augusztus 19, tehát augusztus 19-éig még a hiánypótlás alatt levő valamennyi károsult részére az összeg kifizetésre került. Én azt gondolom, hogy amiben megállapodtunk a károsult gazdákkal, az első egyeztetésen azt a Vidékfejlesztési Minisztérium, illetve a kormány teljes mértékben betartja. Tudjuk, hogy ez nem mindenkinek fogja a teljes kárát pótolni, de azt gondolom, hogy ez is azonban jelentős segítséget fog nyújtani sok károsultnak. Nagyon szépen köszönöm a sajtó munkatársainak az érdeklődést. Önöknek nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek és megtiszteltek bennünket, és részesei lehettünk együtt ennek a mai napnak, amely alapján én úgy gondolom, hogy azt a nagy utat, amit együtt tettünk meg, azt majdnem befejeztük. A hátralévő útra pedig
én azt gondolom, hogy továbbra is számíthatnak ránk. Köszönöm szépen, és szép napot kívánok!